Halleluja! Akkor ma folytatom a bevezetés a gyógyulásba, és ma szeretnék beszélni egy új alapelvről, ugye a negyedik alapelvet vesszük most végig, aminek ugye Kenneth Hagin könyve alapján a gyógyulás 7 lépése, vagy... És most egy olyan alapelvet, vagy 7 alapelv az isteni gyógyulásról, és most egy olyan alapelvet nézzünk meg, a negyedik alapelvet, ami a van néhány, az a címe, hogy van néhány módszer az igében, ami által a gyógyulást el lehet nyerni. Tehát ezt fogjuk végignézni. Ugye én a Kenneth Hagin könyve alapján megyek, de azt nem azt jelenti, hogy mindent a Kenneth Hagin könyvből mondok. De a gerince az üzenetnek az viszont ez a könyv. Tehát az első, amit nézzünk meg, a Márk evangéliumához lapozzunk oda, Márk 16-hoz. Azért fontos egyébként, hogy különböző módszerek legyenek, ugye van néhány módszer az igében, ami által elnyerhetjük a gyógyulást. Ez azért fontos, mert ugye nem mindannyian vagyunk ugyanolyan szinten, hitben, és ezért, mivel mindenki más-más szinten van, ezért Isten ezeket a... Tehát ő minden szinthez közel akar jönni, és minden szinten meg akarja, hogy tapasztalják az emberek a gyógyulást. Régebben többen kérdezték tőlem, hogy most miért van az, hogy Isten egy-egy embert föl kell mondjuk gyógyulással? Miért? Mi szükség? Hát az lenne a legtökéletesebb akarata Istennek, ugye az, hogy mindenki olyan hite legyen, hogy hallgatja az Isten igéjét, és átveszi a gyógyulást. Persze, ez nagyon szép lenne, és nagyon jó lenne, hogyha így működne. Értek? Tehát ez a legtökéletesebb megoldás. És ameddig nincs ilyen megoldás, Isten fog küldeni embereket. Lehet, hogy másokat kiakaszt, hogy miért vannak olyan emberek, hogy rajtuk keresztül mondjuk többen gyógyulnak meg. De van ilyen azért, mert van, akinek nem olyan a hite, nem olyan nagy a hite, nem jutott el a fejlődése a hite odáig, hogy mondjuk ő önmaga egyedül át tudja venni a gyógyulását. És ezért Isten használ mást, mert jobb az, hogy inkább azt mondom, hogy használjon Isten mást, hogy ne halljon meg az ember. Hát miért halljon meg azért, mert nem tud akkor úgy hinni. Akkor inkább legyen ott mellette, akkor Isten inkább olyan sok olyan embert, aki ne egyet, ne tizet, ne huszat, hanem százakat adjon, ezreket adjon, akik ott tudnak lenni beteg emberek mellett, akiknek lehet, hogy nem olyan nagy a hitük, de mégis tudnak rajta úgy segíteni, hogy az ő hitüket be tudják állítani munkába, hogy elkezdjen tudni meggyógyulni az az ember. Tehát persze nagyon jó lenne, hogyha mindenkinek óriási hite lenne, 100% legnagyobb, kifejlődve lenne a hite, minden, a legnagyobb rendben lenne, hallgatná az igét, és mát is veszi, és ennyi volt. Azt nem mondom azt, hogy ilyen a mennybe lesz, mert ott már nem lesz betegség, hát mindenki egészséges lesz, de nem véletlen, hogy az igében az van, akkor ez az alapján Jézusnak se kellett volna gyógyítania, mert ugye ő rajta keresztül is ezrek, tízezrek vagy százezrek gyógyultak meg. Azóta meg az ő nevében pedig még többen, tehát igenis szükség van, hogy többféle fajta módszer legyen, amivel el lehet érni a gyógyulást. Inkább legyen többféle módszer, mint az, hogy van egy, és amíg eléri az ember, lehet, hogy közben meghal, és el se tudta így érni. Tehát inkább többféle legyen, sokféle legyen, és meg lehessen gyógyulni, kinek, hogy éppen ahogy áll az az ember. És éppen ezért biztos vagyok benne, hogy akármilyen hit szinten áll, az ember akár a kezdő lehet ebbe, akár a legkifejlettebb hite lehet valakinek. Minden, tehát Istennek olyan módszerei vannak, hogy az elsőtől az utolsóig, a kezdettől a végéig minden szint, tehát hit szintnél ezekkel a módszerekkel mindenki megtalálja a maga életébe azt, ahogy neki Isten
akkor abban az időpillanatban, ott, ahol ő áll, akkor úgy át tudja venni. És lehet, hogy egy év múlva, két év múlva, öt év múlva már nem is lesz beteg, vagy ha netalántán beteg lesz, akkor is egy másikféle módszerrel, ahol neki ott akkor áll az élete, és ahol tart az élete, akkor ott tudja átvenni a gyógyulását. Tehát nézzük most meg, hogy a hét ilyen lehetőséget biztosít a gyógyulás elnyerésére Isten, és az első az az, hogy használd Jézus nevét az ördöggel szemben. Tehát használd Jézus nevét az ördöggel szemben. Márk 16, 17 és 18. Azokat pedig, ugye ezt maga Jézus mondja, mielőtt felrogattatott volna, felvitetett volna a mennybe, azt mondja Jézus, azokat pedig, akik hisznek, ilyen jelek követik. Az én nevemben démonokat űznek, tehát nézd meg, hogy mit mond, aki hisz, az azt mondja, akik hisznek, ilyen jelek követik. És nagyon érdekes egyébként a jelekkel kapcsolatban, csak hadd mutassak, aztán mindjárt ide visszatérünk, hadd mutassak egy ott az apostolok cselekedeteiben, a 8. fejezetben, amikor Filip Szamáriába prédikál, azt mondja, hogy Filip lement Szamáriába, ugye 5. verszak, prédikálta nekik a Krisztust. A sokaság pedig egy szívvel, lélekkel figyelt azokra, amiket Filip mondott, figyelj, halván és látván a jeleket. Tehát a jelek, azok nem olyan jelek, hogy úgy kell nagyítóval megkeresni, és nem olyan jelek ezek, hogy na most van, történt valami, vagy nem. Hanem azt olvasod, hogy hallották ezeket a jeleket, és látták ezeket a jeleket. Tehát hallották és látták a jeleket, amelyeket cselekedett. Tehát Filip cselekedett, és ennek a hatására jelek történtek, és ezeket a jeleket látni és hallani lehetett. És azt mondja utána, és mi váltotta ki a cselekedetet? A figyelés. Nézd meg, hogy mit mond, hogy egy szívvel, lélekkel, hogy mit jelent, hogy egy szívvel, lélekkel figyelni, hogy mit tud kiváltani az emberekben Istennek a cselekedetei. De nézd meg, azt mondja, hogy figyeltek, és ahogy figyeltek Filipre, azt mondja, ők a Krisztust prédikálta, tehát Filip a Krisztust prédikálta, figyeltek, és ahogy figyeltek, olyan dolgok kezdtek megtörténni, amiket látni és hallani lehetett. És mik ezek a dolgok? Azt mondja, mert sokakból, kikben tisztátalan szellemek voltak, nagy hangon kiáltva kimentek. Tehát ezek voltak a hallható jelek. Tehát ez, amit itt, tehát mert azt mondja, nagy hangon kiáltva kimentek. Ez a hallható jel. Mi ez? Démonűzés. A démonűzés az jel. Az jel. Az isteni jel. A démonűzés. És azt mondja, hogy ez a hallható jel, a látott jel, ugye, mert amire azt mondja, hogy látta a jeleket, látták a jeleket, az meg azt mondja, hogy sok guta ütött, és sánta pedig meggyógyult. Tehát ez látható, tehát a gyógyulás és a szabadulás az jel. A gyógyulás és a szabadulás az jel. És a gyógyulás az a látható jel, tehát azt meg látni lehet, hogy ahogy a sánták és gutaütöttek, elkezdtek mozogni, járni, és olyan dolgokat tettek, amiket előtte nem tudtak megcselekedni, és ezért azt mondja, hogy lőn nagy öröm a városban. Tehát amikor jelek történnek, nagy öröm lesz az emberek között. És itt néznek, tehát visszatérve Jézushoz, mit mond? Azokat pedig, akik hisznek, ilyen jelek követik. Tehát követnek bennünket jelek. Nem mi megyünk a jelek után, hanem a jelek követnek bennünket. És azt mondja, hogyan kezdődik az én nevemben, tehát az ő nevét kezdem el használni. Nem kérek, mert nézd meg, hogy mi ellen használom. Azt mondja,
az én nevemben démonokat tűznek. Tehát nyilván nem úgy üzök démont Jézus nevében, hogy ördög, Jézus nevében kérlek, menj ki. Légy szíves. Vagy betegség. Jézus nevében légy szíves. Menj el a testemből, hogy meggyógyuljak. Tehát nyilván, amit itt használ Jézus, tehát amire azt mondta, hogy az én nevemben démonokat űznek, ez azt jelenti, hogy az ember egy speciális módon használja Jézusnak a nevét, nem kérésre használja Jézusnak a nevét, nem az atyától kér, hanem konfrontál, a Jézus nevével konfrontál az ellenséggel. És itt azt olvasod, hogy elsődlegesen démonokkal. Tehát Jézus nevében konfrontál démonokkal, és kimennek a démonok. Aztán azt olvasod, hogy Jézus nevében új nyelveken szólnak, tehát az új nyelvnek, tehát a Szent Szellem keresség is igazából Jézus nevében van. Azt mondja, kígyókat vesznek föl, tehát sátáni, diabolikus dolgokkal kerülnek kapcsolatba, és azt mondja, ha valami halálos tisztnak meg nem árt nekik, tehát ez is Jézus nevében van, hogy nem árt meg az a sátáni dolog az életedben. Nem árt. Lehet, hogy megmart, de nem árt. Értek? Tehát Jézus Krisztus nem arról beszél, hogy nem marhat meg téged az ördög. Nem arról beszél, hogy amikor azt mondja, hogy az annak a sarkát mardossa. Ugye? Tehát Jézus Krisztusról, a messiásról van szó. Ahogy Mózes fölemelte az érckígyót. Tehát ez azt jelenti, hogy a mi messiásunk fel lett emelve, tehát innentől kezdve a kígyómarásnak már nem kell, hogy úgy végig menjen rajtad, ahogy világi ismerőseiden, világi embereken, mert neked, te már rátekinthetsz hitáltal a megfeszített Jézusra. És azért lett megfeszítve, mert a te kígyómarásaidnak a hatása az az őt tette tönkre ott a golgotai keresztfán. És ezért nekünk már nem az fog az életünkben megtörténni, tehát a marásnak a hatását kivette. Tehát igazából nem a méreg fogát vette ki, hanem a méreg már nem úgy hat ránk. Oké, tehát ezért ne szörnyülködj, amikor megtapasztalsz egy kígyómarást, akkor ne igézzen meg, ne nézd annyit, hogy most mi lesz velem, hanem tudd hitáltal, hogy Jézus ennek a hatását kivette a sorsodból, az életedből, és ugye gyógyulásról beszélünk, hogy a testedből, és neked nem az lesz a kimenetele, mint más embereknek. Azt mondja utána, betegekre vetik a kezeiket, és meggyógyulnak. Tehát, hogy a Jézus nevét használja a betegségekkel szemben is. Tehát látjátok, hogy tehát Jézus nevét egy konfrontációban használjuk ilyenkor. Tehát ez az első módszer, hogy a Jézusnak a nevét konfrontálva az ellenségünkkel használjuk. És azt mondja, hogy ha konfrontálunk a Jézus nevével, akkor az a dolog, az a sátáni valóság, az a szellemi valóság, az a betegség, az a tünet, azok a dolgok, ezek meg fogják hajtani a térdüket, és kénytelenek lesznek erre a névre engedni. Tehát, és azt mondja, nézd meg utána, mit mond, az Úr azért, minek utána szólt vel nekik, fölvitetett a mennybe, és ült az Istenek a jobbjára. Mit jelent ez? Az, hogy amit ő kimondott, ő elfoglalt egy olyan pozíciót, a leghatalmasabb, nem mondja, az egyetlen egy Istennek, aki megteremtette ezt a világot, és gondolom, mert csak ő az Isten, és ott van Jézus. Ő elmondott valamit, és talán a leghatalmasabb pozícióba felült. Tehát innentől kezdve, ha te megmered azt csinálni, hogy a Jézus nevét használod, képzeld azt a megdöbbentő tényt,
hogy azt fogod tapasztalni, hogy működik a Jézusnak a nevére dolgok. Na azért, mert ő nem egy halott valaki, hanem ő a leghatalmasabb pozícióba került a föltámadása után. És ezért olvasod azt, hogy amikor kimentek, ők prédikáltak mindenük, az Úr együtt munkálkodott velük, megerősítvén az igét jelekkel, amik követték őket. Tehát mi is így vagyunk, és egyébként, ha már itt tartunk, hogy ugye ő a leghatalmasabb, mondd el, hogy egy Isten van. És ő alkotott meg mindent, az egész univerzumot, a nagyságát. Ugye mi csak kis porszemek vagyunk, nem hogy porszemek, de annál is kisebbek vagyunk ebbe az egész univerzumba. És ember, az a jó hírem neked, hogy Isten téged személyesen ismer. Figyelj, nem volt csak személyesen, hogy tud rólad, érted? Tehát tud. Tehát a miniszterelnökünk nem tud rólad. A köztársaság elnök nem tud rólad. Azt se tudja, ki vagy. A világ hatalmasságai, Amerikai Egyesült Államok elnöke, fogalma sincs, hogy létezel. És van Isten, aki fölötte van ennek az egésznek, és ő alkotta meg ezt az egészet, és ő tud rólad. Ismert téged. Sőt, hagyján, hanem még azt mondom neked, hogy szeret téged. Gondold el! Tehát, hogy ez az Isten szeret téged. Nem, tehát nem úgy ismer, hogy közömbös veled kapcsolatba, hanem szeret téged. Meg persze engem is, egyértelmű. És figyelj ide, nem úgy csak szeret bennünket, hanem ő elkötelezte magát, hogy meg akar áldani bennünket. Óriási. Óriási az Isten szeretete. Meg az, hogy egy ilyen személy, aki az egészet irányítja, uralja, már nem a Földet, mert ugye az kikerült Istennek az uralmi térségéből, és ugye ezért mi leimádkozzuk, hogy újra Isten uralmi térsége megvalósuljon itt. Tehát ahogy ő az egész, tehát ő a legfelső szinten uralkodik, és ő tud rólunk. Tehát én ezzel azt akarom mondani, hogy egy befolyásos személy az ismerősöd. Aki ráadásul szeret téged, és el van kötelezve arra, hogy megáldjon téged. Hát ezek után mit akarsz? Mit szomorkodsz? Mi nem tetszik? És Jézus még oda is adta a nevét, hogy használjuk. És itt azt mondja Filippi 2.9, ugye, hogy ezt nem szabad kihagyni, ezt az igét. 2.9.10. Annak okáért, hogy a Jézus engesztelő váltsága, munkája, üdvösség, amit elhozott, ahogy élt, ahogy emberként élt, ahogy meghalt és föltámadt, azt mondja, ezért az Isten is fölmagasztalta őt. Tehát látod, ahogy az előbb olvastuk, hogy felültette a legfelsőbb helyekre, itt azt olvasod, hogy fölmagasztalta őt, és az történt a fölmagasztalásban, hogy ajándékozott, tehát nem csak felültette őt, hanem azt mondja, hogy egy olyan nevet ajándékozott neki, amely minden név fölött való név. Tehát neki a neve, addig is volt neki az a neve, hogy Jézus, de a fölmagasztalása után az Isten minden név fölé emelte föl Jézusnak a nevét. Tehát minden név fölé helyezte a Jézusnak a nevét. És ezért mondja itt azt, hogy ajándékozott neki olyan nevet, amely minden név fölött való, és figyelj, mit okoz azt, hogy a Jézusnak a nevét minden név, tehát ami csak létezik, földön, égen, föld alatt, mindenhol, minden fölé magasztalta föl. Nézd meg, azt mondja, hogy a Jézus nevére minden térd meghajoljon,
mennyeieké, földieké és föld alatt valóké. Tehát amikor konfrontálunk az ördöggel, milyen szerencsé, hogy mondja, na nem is szerencsé, mert egyértelmű, hogy a föld is beletartozik ennek a névnek a befolyási övezetébe. Tehát neked egy olyan nem, hogy majd mindjárt azt is elmondom, hogy hogy működik ez. Tehát mert az, hogy van Jézusnak a neve, és ugye használták ezt, ugye Skéva fiai is a Bibliában, meg ugye nem biztos, hogy ugyanúgy működik. Miért működhet nálunk? Ez egy olyan név, amely minden nép fölé, minden démon fölé, minden betegség fölé, minden gonosz fölé, átok fölé, ami az sorsodat, az életedet megkeseríti, minden ilyen fölé van a Jézusnak a neve helyezve. És ha ezért, mert fölé van helyezve, meghajol az ő térde, tehát engednie kell, ha te kitartó vagy, akkor neki engednie kell a Jézusnak a nevére. Csak ezt végig kitartónak kell lenned. Meg a másik, hogy nem szabad, hogy elcsépeld a Jézusnak a nevét. Tehát mert vissza lehet élni a névvel. És ha visszaélsz a névvel, akkor nem lesz olyan hatása a visszaéléssel. Tehát ne éljünk vissza Jézus nevérevel. Ezért is ugye például a 10 parancsolatban ezért Isten védte a nevét, hogy ne vegyék fel hiába, mert ha hiába felveszik, akkor hatástalan lesz a név. És ezért nem szabad feleslegesen használnunk ezt a nevet. És figyelj, mit mond. Tehát minden név fölött való név, hogy meghajoljon minden térd, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr az Atya Isten dicsőségre. Tehát ez azt jelenti, hogy a kitartó vagy, hogy a Jézusnak a nevét arra a gonosz dologra ráhelyezed, vagy ráhelyezed és konfrontálsz azzal a gonosszal a Jézus nevében, és nevével, akkor azt mondja, hogy minden nyelv vallja, hogy Jézus Úr, tehát előbb-utóbb, ha kitartasz ebben, akkor abban a helyzetben az a gonosz is engedni fog, és kiderül, hogy tényleg Jézus az Úr. Tehát ami nem látszik itt a látható világban, az, hogy Jézus Úr lett minden fölött, az, hogy kitartó vagy, akkor meg fognak mozdulni azok a dolgok, amik most még mozdíthatatlannak tűnnek, és a Jézusnak a nevére pedig meg fog hajolni az a térd, és Úr lesz abban a helyzetben a Jézus Krisztus az életedben, és a testedben is. Amen. Ezért nagyon fontos, hogy a 2 Tesszalonika 1-ben a 11 és a 12-es versszakot nézd meg, azt mondja, mi végből imádkozunk is, ti értetek mindenkor, hogy a mi Istenünk méltóknak tartson titeket az elhívásra, és töltsön be titeket a jóban való teljes gyönyörűséggel, és a hitnek hathatós munkálásával. Vedd észre, hogy először az elhívásról van szó, tehát hogy az embereknek, azt mondja Pál, hogy azért imádkozunk, hogy az elhívásodat meg tud találni, és benne tud maradni az elhívásodban. Mert vannak olyan gonosz dolgok, amik ebből ki akarnak zökkenteni. Miért beszélek erről? Mert ez is összefügg a névvel, és a név használatával. Nézd meg utána, mi jön. Töltsön be titeket a jóban való teljes gyönyörűséggel. Tehát, hogy eljutsz oda, az egy szint, amíg az embernek a belső szellemi-lelki folyamatai átállnak arra, hogy a jóban gyönyörködni tud, nem, mert ugye úgy kezdjük a pályafutásunkat, hogy a rosszban gyönyörködünk. És ahogy hallgatjuk az Isten igéjét, ahogy járunk az Úrban, ahogy járunk az elhívásban, egyszerűen úgy átalakulunk belül, hogy a jóban tudunk gyönyörködni teljesen, és el kell jutnunk oda, hogy a rosszban ne gyönyörködjünk. Ugye máshol is mondja, hogy a ti értelmet, ugye mondja Pál valahol, hogy az értelmetek, ami a rosszban gyönyörködik. Tehát látod, hogy átalakul az ember belül a gondolkodás módja, és itt azt mondja, hogy ez már egy szint, amikor az ember az értelmével nem gyönyörködik a rosszban, hanem a jóban tud gyönyörködni. Isten azt mondja, hogy ekkor azt mondja, a hit hathatósan kezd működni.
Tehát magyarán a hit elkezd tudni megmutatkozni a különböző helyzetekben, élethelyzetekben, betegségekből való felgyógyulásokban, szabadulásokban. Tehát meg tud működni, tud, mert nézd meg, hogy miért 12. verszak, hogy dicsőítessék meg, ami Urunk Jézus Krisztusnak neve, ti bennetek. Tehát hordozzuk ezt a nevet, de ha az elhibásban el vagyunk hibázva, ha az értelmünk tud gyönyörködni rossz dolgokban, hogyha a hitünk nem hathatós, akkor hiába van meg bennünk ez a név, nem fog tudni működőképes lenni. Ezért fontos, hogy a név, tehát hagyjunk teret a névnek, hagyjuk, hogy a név rajtunk keresztül működjön, a beszédünkön, a szánkon keresztül, de ez az kell, hogy megváltoztassuk, ugye az elménk megváltozzon, a hitünk hathatós legyen, tehát működőképes legyen a hitünk, és az elhívásunkat megtaláljuk, és abban tudjunk bennmaradni. És éppen ezért figyeljtek meg az apostolok cselekedeteiben, ugye, hogy azt látjuk, hogy rögtön Péter apostolék beletrafáltak, elnézést, hogy így mondom, de kapásból az elején, ahogy elindult az apostolok cselekedete, kapásból az Abcsel 3-hoz, hogyha odalapoztok, ugye felmentek imádkozni a 9 óra körül, és azt olvasod, hogy volt ott az ékes kapunál egy születésétől fogva, tehát, sőt nem születésétől, anyja méhétől fogva, tehát már úgy született, hogy sánta volt, és azt mondja, hogy amikor ott mentek el mellettük, tőlük is kért alamizsnát ez az ember, és azt mondja itt, hogy Péter azt mondja, hogy szemeit rávetette Jánossal együtt, és mondta, nézd mi ránk, látod megint a figyelem. Mire figyelsz? Nézd meg, hogy a figyelem mennyire föl tudja szabadítani az Istenek a csodáit. Nézd meg, hogy az volt a kérésük ehhez az emberhez, hogy figyelj ránk. Ne a dolgaidra figyelj, ne a nyugjaidre, a bajaidra, a fájdalmaidra, ilyen-olyan dolgokra, a betegségekre, a tünetekre. Ne ezekre figyelj, ezek más fognak mondani. Figyelj ránk! Ahogy látod, hogy a Filipre is figyelmeztek, tehát ezek az emberek, akik ott Szamariában jelek történtek, azok úgy kezdődik, hogy figyeltek Filipre. Tehát látod, hogy rögtön Isten a figyelmedet akarja. És pontosan az ördög azért szórja szét a figyelmedet és a gondolataidban mindenféle dolgokat, mert tudja nagyon jól, hogy Isten a figyelmen keresztül nagyon nagy dolgokat, váltásokat tud véghez vinni az életedben. Tehát ezért a figyelmedre szükség van, ahhoz, hogy cselekedjen Isten. Ezért is mondták neki, figyelj ránk! Azt mondja, nézd ránk! Figyelj, annak okáért figyelt rájuk! Ugyanazt olvasott, figyelt rájuk, ahogy a szamariak figyeltek Filipre. Azt mondja, hogy valamit kap tőlük. Péter pedig mondta, ezüstöm és aranyam nincs nekem, hanem amim van, azt adom neked. Milyen volt neki? Nézd meg, milyen volt neki? Nem azt mondta, hogy gyógyulj meg a Jézus nevében, hanem azt mondta, hogy nekem van valami, és én azt fogom neked odaadni. És ez nem arany, ez nem ezüst, ez több annál. És azt mondja, amin van, azt adom neked. Tehát adott neki valamit. És azt mondja, a Jézus, a názáreti Jézus Krisztus nevében kelj föl és járj. Hát mit olvasol itt? Hogy a nevében, tehát követelték, tehát Péter apostol a betegség, tehát úgy szólt a beteghez, hogy a Jézus nevében kelj föl és járj. Tehát a Jézusnak a nevét hozta be abba a helyzetbe, és a Jézusnak a neve
kezdte el ezt cselekedni, amit itt utána ezt a gyógyulást, azt a Jézusnak a neve cselekedte meg. Ha így tetszik, nem közvetlenül Jézus cselekedte meg, hanem a neve. Ugye Jézus meg a neve az egy. De mi, hogy ő Isten, ezért az ő neve, az valahogy, hogy mondjam, tehát mi általunk úgy tud működni, hogy olyan, mintha Jézus lenne ott. Tehát, hogy az ő neve, ami egy vele, de mégis ő most a mennyben van, mi meg most használjuk Jézusnak a nevét, itt a földön, ezért itt a földön a neve úgy csinálja, úgy cselekszik, úgy tesz, mintha Jézus lenne itt, és úgy cselekedne. Nagyon nagy áldást kaptunk ezáltal, hogy a Jézusnak a nevét elkezdhetjük használni. És nem véletlen, emberek, hogy rögtön itt kezdődik el az apostolok cselekedete. Ez volt az egyház, amikor megszületett Pünkösd után, rögtön Isten a názareti Jézusnak a nevére fókuszált rá, hogy emberek, használjátok ezt a nevet, követeljetek ebben a névbe, konfrontáljatok betegségekkel, sátáni lényekkel, démonokkal, átkukkal, helyzetekkel, mert ez a név ott rögtön lerendezi az egészet. Amen. És nézd meg, hogy azt mondja, hogy és őt jobb kezénél fogva felemelte, és azonnal megerősödtek az ő lábai és bokái. Hát az, hogy Péter megfogta, és János megfogta, ettől még a bokái nem a Péternek és a Jánosnak a keze miatt erősödtek meg, hanem átment rajtuk keresztül valami. A Jézusnak a neve ment át, és a név végezte el a gyógyulást, emberek. Helyezd rá valakire a nevét Jézusnak, és meglátod, hogy változások lesznek. Helyezd magadra Jézus nevét, és meglátod, milyen változások lesznek. Helyezd a testedre Jézusnak a nevét, és meglátod, hogy milyen gyógyulásokat fogsz megtapasztalni. De ezt a Jézusnak a neve tette. És nézd meg, azt mondja utána, az egész nép ugye látta, magasztalta őket, dicsérte őket, megismerték, hogy ott volt. És nagyon érdekes dolgot mondott Péter, amikor ugye megkérdezték, hogy mi módon van ez az egész. 16. verszak azt mondja, az ő nevében való hit által erősítette meg az ő neve ezt. Tehát ezt az embert, akit láttok és ismertek. Azt mondja, és a hit, amely ő általa van, adta neki ezt az épséget, mindnyájan a ti szemetek láttára. Miről van itt szó? Azt mondja, hogy a Jézus nevébe vetett hit működött, a Jézus nevébe vetett hit működtette a Jézus, tehát ezáltal erősödött meg, és erősítette meg az ő neve, ezt. Tehát ahogy hiszel Jézusnak a nevében, a Jézusnak a neve elkezd abba a helyzetbe cselekedni. Tehát ahogy hiszel Jézusnak a nevébe, és mit hiszel Jézus? A leghatalmasabb helyre felletünk. Minden név fölött való név. Lehet, hogy az orvos latinul mondja annak a betegségnek a nevét, mert megnevezi latinul azt a betegséget, de a Jézusnak a neve a fölött van. És azt mondja, hogy a neve erősítette meg. Ha itt megfigyeled. Nem azt mondta, hogy mi erősítettük meg. A név. Ki mondta a nevet? Péter ráhelyezte arra az emberre, és talán meg is magyarázza, hogy az ő neve erősítette meg. Működőképes. Nem egy halott embernek a neve. Nem egy valaki, egy régi diktátornak, ki meghalt. Semmit nem lehet kezdeni azzal a névvel. De a Jézusnak a neve az különleges ember. Ez a név. És ezt képzeld el. Na mindjárt majd oda is megyünk, hogy neked adta, és hogy ezt hogy használod. És ezt használhatod rendesen, ezt a nevet. És utána nézd meg, hogy
Nézd meg azt, hogy a negyedik fejezetben pontosan azt kezdi el tárgyalni, hogy a négy hétben, amikor ugye a Sanhedrin elé vitték az apostolokat, ezért a csodáért, és figyelj, mi volt? Nekik nagyon nagy szellemi látásuk volt azoknak az embereknek. Nézzétek meg a kérdést, figyelj! Hetedik verszak, és mikor őket középre állították, tudakozták, figyelj, tudakozták, micsoda hatalommal, vagy micsoda név által cselekedtétek ti ezt. Nagyon jól tudták ezek az emberek. A névben erő van. A névben, és rögtön azt kérdezik, mi a név? Mi az a név, ami által meggyógyult ez az ember? Mi ez a név, ami által cselekedtetek? Hallod? A név által cselekedj. Tehát a cselekedeteidet se önmagad tegyed, hanem a nevet hozd rá a cselekedeteidre. Más lesz a hatása, mint ha csak te csinálnád. És ezért volt, ez volt az első. Milyen név által? És rögtön mondta Péter, ugye, itt mondja is a tizedik verszak, ugye kilencediknek a vége, figyelj, mi által gyógyult meg ez? Na most elmondom, mi által gyógyult meg, azt mondja Péter a Sanhedrinnek. Legyen tudtotokra, mindnyájatoknak, és az egész Izrael egész népének, tehát ne csak a Sanhedrin, hanem mindenki. Azt mondja, hogy a Názáretbeli Jézus Krisztus neve által. A név, a Jézus neve által lett ez. Azt mondja, 12. verszak, és nincsen senkiben másban üdvösség. Tehát szabadulás, gyógyulás, megtartatás, állapotváltozás. Semmiben másban. Egy valakiben van meg. És ezért azt mondja, nem is adatott emberek között az ég alatt más név. Mit emelt ki Péter apostol? Hogy a földön, az emberek között az ég alatt nincs ilyen más név. Csak a názáreti Jézusnak a neve. Csak ő adatot, az ő neve adatot átadták. Emberek, itt nem, nézd meg, azt mondja, nem adatot. Tehát magyarán adatot, csak a Jézusnak a neve adatot. Mit jelent ez? Hogy az Atya megajándékozta Jézust egy csodálatos névvel. Erre a névre minden térd meghajol, menjen és földön és föld alatt. És azt olvasod, hogy ezt a nevet utána átadták. Hogy a te életedben is azt tapasztald meg, hogy az üdvösségnek minden típusát, fajtáját, gyógyulás, szabadulás, és amit csak el tudsz képzelni, mindened a Jézus nevében van benne. Nem adatott név, azt mondja, amely által kellene nekünk üdvözülnünk, vagy megtartatnunk, vagy meggyógyulnunk, vagy akármi, amire szükséged van, meggazdagodnod. Ez mind Jézus Krisztus nevében van benne. És ezért érdekes az, mindjárt ide visszajövünk, csak nézd meg, hogy ha már szó volt Filippről, akkor nézd meg a nyolcadik, mindjárt ide visszalapozunk a négyhez, nézd meg a nyolcadik fejezetnek a 12. verszakát, figyeld, miután hittek Filippnek, aki az Isten országára, figyelj, és a Jézus Krisztus nevére tartozó örvendetes dolgokat hirdette. Miről van itt szó, emberek? Hogy a Jézusnak a nevében örvendetes dolgok vannak benne. Hogy a Jézus neve az egy olyan kulcs a szellem világba, ami belül nagyon sok olyan dolog, ami örvendezésre ad okot, olyanokat nyit meg a számodra, olyan dolgokat.
a válasz az életedben, az életedre, a Jézusnak a neve. Amen. És ezt hirdette Filipp, hogy a Jézus nevére tartozó örvendetes dolgokat. És erről beszélt itt Péter apostol is, hogy az ő neve által kell nekünk megtartatnunk. Kell nekünk megszabadulnunk, kell nekünk meggazdagodnunk, kell nekünk meggyógyulnunk, kell nekünk megszabadulnunk, és minden mást is, amit kell nekünk. Na várjál, mi volt erre a válasz? Azt mondja, 17. verszak. Mert itt egy az egybe az ördögnek a gondolatait olvashatod ki, amit ők mondtak, itt egy az egybe a második égnek a gondolatai, sőt már 16. versza, ugye, figyelj, minthogy nyilvánvaló csoda lett általuk, mindazoknak, akik Jeruzsálemben laknak, tudtukra van, és el nem tagadhatjuk. Figyelj, mit mond? Hogyha mi legálisan, jogszerint, és nem rosszul használjuk Jézusnak a nevét, emberek, nyilvánvaló csodák történnek az életünkben. A te életedben is, és az én életemben is nyilvánvaló csodáknak kell történniük. És azt mondja itt, hogy tovább ne terjedjen, tehát hogy mi van ebben a névben, ezért hallgattassuk el őket, nehogy mások is megtudják, hogy milyen fantasztikus dolgok vannak ebben a névben, milyen fantasztikus dolgokat lehet megtapasztalni ebben a névben. És rögtön ez volt a sátánnak az első, ugye, hogy Isten nyitott, hogy az egyház rögtön azt tapasztalta meg, hogy a Jézus neve hogy működik, rögtön az ördög ezeken az embereken keresztül le akarta zárni az egészet, és azt mondja nekik, hogy fenyegetéssel fenyegessük meg őket, hogy többé egy embernek se szóljanak ebben a névben. De olyan hatalom van benne. Ezek az emberek szellemi emberek voltak negatív értelemben is. Nagyon jól tud. Tehát az ördög nagyon jól tudja. Ezért meg kell akadályozni. Ezt a nevet nem használhatják a keresztények. Mert ha használják, végünk. Mondja az ördög a démonjainak, meg a gonosz angyalainak. És ezért azt mondja, többet ne szólhatnak ebben a névben. És nézd meg a 17-18, beszólították őket, parancsba adták nekik. Megparancsolták. Teljességgel. Ne szóljanak, ne tanítsanak a Jézus nevében. Tehát magyarán nem szabad, betiltjuk nektek, hogy a Jézus nevét használják. Mert olyan nagy dolgok vannak benne, olyan hatalom van, ezt netán kimondod. Ha netán ezt hatalommal tudod használni, ha netán úgy kimondod, véletlenül, egy démonra, hát az rögtön kimegy. Ahogy Jézus mondta, az én nevembe démonokat üztök. 30. verszak. Mi volt erre a tanítványoknak a válaszuk? Az apostoloknak és a tanítványoknak. Ugye imádkoztak, és kérték az Urat. A te kezedet kinyújtván gyógyításra, és hogy jelek és csodák történjenek a te szent fiadnak, a Jézusnak neve által. Tehát mi volt itt, és utána ugye látszik, hogy beteltek Szent Szellemmel, és megmozdult a föld is. Tehát földrengés is lett erre válaszul, mert tetszett ez az ima Istennek.
Ne figyelj, mert mi történt? Hogy olyan, mint hogyha az apostolok feltöltötték volna Jézus nevét. Ha megfigyeled. Miért volt erre szükség? Mert valamiképpen azzal, hogy meg akarták félemlíteni őket, kiüresítették a Jézus nevét, és lehet, hogyha ezt nem, sőt biztos, ha ezt az imát nem imádkozták volna, akkor utána megint megpróbáltak volna Jézus nevében mondani valamit, de az már nem úgy működött volna, mint az elején. Nagyon érdekes ez, hogy az ima, és ez annyira megfelelt Isten akaratának, hogy látszik, hogy betöltötte, mindannyiunkat betöltötte a Szent Szellem, és meg is mozdult a Föld is, és talán látjuk is, hogy bátorság. Tehát valahogy a bátorság volt az, ahogy használták ezt a nevet, valahogy ezzel függ össze, hogy ez a név működőképes, és ha valaki el akar téged bizonytalanítani, bátortalanítani, akkor ez a név nem úgy fog működni. Oké? És látszik, hogy itt azt mondja, újra bátran kezdtek el hirdetni Isten igéjét, és nézd meg, hogy elgén elindult, vagyis folytatódott, nem hogy csak egy ember gyógyult meg, hanem utána már azt olvasod, hogy már az árnyékra, tehát nagyon sok jel és csoda történt az apostolok keze által, és talán már azt olvasod, hogy az elvonuló Péternek az árnyéka, akire esett, azok is meggyógyultak. Képzeld el, hogy rá Isten még intenzív fokozatra kapcsolt. Tehát látod, hogy a név és a név használata és a bátorság, a jog, ez igazából a jog, az ad bátorságot. Ha tudod, hogy valamihez van jogod, az felbátorít téged, hogy megtedd. Ha nem tudod, hogy van ahhoz jogod, akkor csak próbálkozol, hát ha szerencséd van. De a név úgy működik, hogy a joggal tisztában vagy. És nézzük most meg, hogy milyen jog miatt, vagy hogy használhatod, ugye ezt a nevet, ugye ezt többször utána még megismétlik, hogy nem taníthatnak a Jézus nevére. Megtiltottuk nektek, hogy tanítsatok. Ugye ezt a 5. rész 28. verszakban, 40. verszakban, tehát folyamatosan nem taníthatok, nem és nem. De ők meg tudták, jogunk van. Mondták is, ugye itt a 5. fejezetben mondja, hogy Istennek kell inkább engednünk, mint embereknek. És azt mondja, ugye, sőt ráadásul még itt meg is tetézi Péter, amikor azt mondja, mi vagyunk neki a bizonyságai ezen beszédek felől, és a Szent Szellem, akit Isten adott azoknak, akik neki engednek. Tehát mi engedünk neki? Mi használhatjuk ezt a nevet. Jog, ez a jog a miénk. Na most nézzük konkrétan, hogyan kaptuk ugye ezt a jogot. Ja, még egyet, mielőtt ebbe belemegyek, csak ugye láttátok, hogy a gyógyulás Jézus nevében történik, és ahogy láttuk a jeleket is Fileppnél, ugye, hogy hallható, látható jelek, tehát szabadulás, gyógyulás. Csak egy pillanatra nézd meg az Abcsel 16-ot. Tehát itt a Jézusnak a nevének a használatát látjuk megint, csak most nem betegséggel, hanem démon üzéssel kapcsolatban. Tehát 16-18. Verszak. Ez pedig több napon át művelte, mármint ki, egy démon a Filippi beli lányban. Tehát több napon át művelte, Pál azonban megbosszankodott, hátrafordulván mondta a szellemnek, tehát a démonnak. Mit mondott? Parancsolom neked a Jézus Krisztus nevében, hogy menj ki belőle. És kiment abban az órában. Mit olvasunk itt? Tehát a nevet használta egy démonnal szemben. Tehát a szellemnek mondta. Tehát neked is a démonnak. Abban a helyzetben, amiben benne vagy, vagy a betegség szellemének, szólj.
és parancsolja Jézus nevében. Tehát itt az a joggyakorlás van, amivel a Jézusnak a nevét rákényszeríted arra a démonra, és mit olvasol? Kiment abban az órában. Tehát lehet, hogy nem ott rögtön akkor, de elindult egy olyan folyamat, aminek az lett a vége, hogy kiment ez a démon abból a lánykából. Tehát miről van itt szó? Ugye azt ne felejtsük el, hogy Jézus lefegyverezte a fejedelemségeket, hatalmaságot, és azt olvassuk, hogy bátran mutogatta őket, diadal menetet tartott Jézus. Akkor nem, amikor te egy démonnak azt mondod, a Jézus nevében menj ki belőle. A démon, hogyha ezt Jézusnak a nevét úgy használod, akkor ez a démon eszébe jut, hogy hoppá, hát ott vitt Jézus. A diadal menetben ott fügtünk bilincsekben a menny előtt, és mindenki látta, hogy megszégyenülve végigvezettek bennünket. És azonnal összeesik. Mert ott volt. Te meg emlékezteted rá. Az a név, amikor kimondod azt a nevet, akkor emlékezted ezt a démont. Hogy ez, aki jé, ez a név, ez legyőzte őt. Lefegyverezte őt, lemesztelenítette őt, és talán még diadal menetben körbevitte a mennyben, hogy mindenki végignézze őket. Ezért az ördög mindent elkövet, csak eszébe ne juttasd ezt a nevet. Csak nehogy ki tud mondani, hogy erő és hatalom legyen benne. Nehogy azt gondolod, hogy jogod van hozzá, ezért jön a károsztatásokkal, vádlásokkal, hogy mit csináltál rosszul, tehát akkor nem használhatod ezt a nevet. De te akkor is használhatod, mert nem az befolyásolja, hogy használd, hanem most fogom elmondani neked. Illetve még egy, Abcsel 19.13, ez is egy nagyon nagy dolog. Abcsel 19.13. Ugye itt a Skéva fiai, akik különböző praktikákat használtak, hogy kimenjenek démonok, elkezdtek pedig némely lézengő zsidó ördögűzők közül az Úr Jézus nevét hívni azokra, akikben gonosz szellemek voltak, mondván kényszerítünk titeket a Jézusra, akit Pál prédikál. Voltak pedig némelyek Skévának, egy zsidó főpapnak fiai heten, akik ezt művelték. Felelvén pedig a gonosz szellem mondta, a Jézust ismerem, Pálról is tudok. De ti? Kik vagytok? És rájuk ugorván az az ember, akiben a gonosz szellem volt. Legyőzvén őket hatalmat vett rajtuk annyira, hogy mezítelenen és megsebesülve szaladtak ki abból a házból. Lehet, hogy meg is akarta őket erőszakolni. De ezek az emberek elkezdték használni Jézusnak a nevét. Működött. Valamennyire. Legalábbis annyira működött, hogy elbosszantotta, mert még ha rossz, mert látjátok, hogyha ezt a nevet még olyanok is elkezdik használni, akik nem méltó rá, akkor is valamit csak el tud inni. Akkor, nézzek, hogy bosszantja a démonokat, hogy ez a név fölmerül. De mondom, valami nagyon sokkos helyzetbe mentek ott át a mennybe. A diadal menetet, amikor végigmentek. Hát ezek arra felbosszankodtak, hogy Skéva fiai, akiknek nem volt joguk ehhez, és elkezdték ezt tenni, a Jézusnak a neve, ezt váltotta ki belőlük. De figyeld meg, hogy mit csináltak, azt is vedd észre. Azt mondja, ráhelyezték ezt a nevet. Vedd észre, ezt csinálták a Skéva fiai, és működött. Akkor mennyivel jobban működik neked?
ha te ráhelyezed egy helyzetre, egy emberre, a testedre ráhelyezed a Jézusnak a nevét, mennyire jobban működik. Megkapod a banki papírodat, ráhelyezed. Ráhelyezed. Jön a hitellevél, vagy ez a valami. Ráhelyezed a Jézusnak a nevét. Úgy kifizeted az adósságodat, hogy csodálkozik még a bank is bele. Adja az orvos a ambulánslapot. Ráhelyezed Jézusnak a nevét. Utána az orvosok keresik, hogy mit rontottak el. Hogy valami félreértés történt, elnézést. Tehát nagyon fontos, mert nézd meg, ezek az emberek is, látod rá, azt mondja, a Jézus nevét hívták azokra. Tehát elkezdték rá hívni a Jézusnak a nevét. Te miért nem hívod rá? Akik bosszantanak téged, vagy akik, érted, hogy megoldódjon az a helyzet. Ráhívod a Jézusnak a nevét. Hát azért beszéltem erről, fogadjunk, hogy hazamész holnap, ma este, már rá is helyezed. Rájöttél, hogy miért nem változott az a helyzet. Helyezd rá a nevet. Egy démonizált emberre, akit te próbálsz meggyőzni észérvekkel, de nem megy. Helyezd rá a nevet. Az nem fog neked ugrani, mert benned te jogosan használod. Te nem Skéva fiai közül való vagy, te Isten fiai közül való vagy. Helyezd rá ezt a nevet, és meg fogod látni, hogy megoldódik ez a helyzet. Na nézzük, hogy lett jogos az, hogy használod. Figyelj! Tehát jogod van használni ezt a nevet. Abcsel 19.5. Mit olvasol? Mikor pedig ezt halván megkeresztelkedtek az Úr Jézusnak nevére. Ugye nem kell odalapoznotok, a Cornélius századosnak is a vízkerességkor azt mondják, hogy a 10. fejezet 48. verszak azt mondja, és megparancsolta, hogy keresztelkedjenek meg az Úr Jézus, az Úrnak nevében. Miről van szó? Miért kell az Úrnak a nevében, Jézus nevében megkeresztelkedni, alámerülni? Mert emberek, azonosulás történik. A római levélnek a 6. fejezetében te ott azonosultál Jézussal. Amen. Jézus halálával, eltemettetésével és föltámadásával azonosultál a vízkerességkor. És hogy Jézusnak a nevében kereszteltünk meg téged, vagy keresztelkedtél meg, ezért te azonosultál ott, tehát a Jézusnak a neve rákerült az életedre. És ezért mondja, nagyon érdekes, hogy ezért hordozzuk is ezt a nevet. Ezt hordozzuk. Abcsel 9.15. Pál apostollal kapcsolatban mondja, de ez igazából mindenkire vonatkozik, aki keresztény. Azt mondja, eredj el, mert ő nekem választott edényem, figyelj, most, hogy hordozza az én nevemet. És ugye Pálnak az volt az elhívása, hogy a pogányok között, királyok, Izrael fiai között, én ebből csak azt emelem ki, ami mindannyiunknak az elhívása, hogy hordozzuk, mindannyian hordozzuk Jézus Krisztusnak a nevét. És ezért most már nem tudsz békét kötni az ördöggel. Itt már nincs visszaút. Ha megtértél és alámerítkeztél vízbe, szellembe, akkor azt mondja, hogy nincs visszaút, mert te a Jézusnak a nevében, amikor meglettél keresztelve, akkor hordozójává váltál a névnek. Lehet, hogy most se érzed, de hordozod a nevet.
ott van rajtad, akárhová mész, hordozod ezt a nevet. Itt az a kérdés, hogy ez a név belőled ki tud-e áradni. Itt az a kérdés, hogy a név át tud-e jönni, mert ezt hordozod, ez ott van rajtad. Akár tudsz róla, akár nem tudsz, de azért beszélek rá, hogy tudj róla. A másik ugye az Abcsel 15-17-ben, figyelj, itt még durvább dolgot mond, Abcsel 15-17, hogy megkeresse az embereknek többi része az Urat, és a nemzetek minnyájan, figyelj, akik nevemről neveztetnek. Tehát figyelj, te nem csak az apádnak a nevéről neveztetsz. Hanem itt azt mondja az ige, hogy amikor te megkeresztelkedtél, és a név hordozójává váltál, akkor te a Jézusnak a nevéről neveztetsz el a szellemvilágba. Tehát ez körülbelül úgy hangzik, hogy mondjuk Szokolopulos Georgis Jézus. Hogy neked mondhatnám a te nevedet. Tehát, mert az ő nevéről neveztetünk. És ezt a nevet, ezt hordozod. Ez mit jelent az, hogy neveztette, hogy megkaptad a nevet? Tehát jogod van ezt a nevet használni, ugyanolyan használod a saját nevedet, amikor különböző dolgokat intézel, útleveledet, hogy Izraelbe menjél. Hát ezt a nevet használod, jogod van hozzá, ez a te neved. De emberek a szellemvilágban ezt a nevet jogosan, ez a te neved igazából. Itt azt mondja, az ő nevéről neveztetsz. Ez mit jelent? Hogy ez a te neved is. Mert róla az ő nevéről neveztettél el. Hogy hordozzuk az ő nevét, ugye, hogy az ő nevéről neveztetünk, és mondok neked egy nagyon érdekes dolgot. Hogy például ez mennyire számít a szellemvilágba, az Abcsel 1-ben van egy nagyon érdekes dolog, hogy az 1.15-ben, nem kell odalapoznotok, de nem baj, hogyha odalapoztok, azt mondja, és azokban a napokban fölkelvén Péter a tanítványok között mondta, volt pedig ott együtt, mint egy 120 főnyi sokasság. És emberek az eredetiben, ahol azon, hogy főnyi, ott nem főnyi van, hanem név. Tehát a Biblia is úgy használja, hogy volt ott 120 név. Tehát ő nevet. Tehát sokasságot használ, tehát volt ott 120 névnyi sokasság. Tehát ő neveket, tehát a szellemvilágban neveket látna, és a név számít a szellemvilágban. Oké? Okay? Ez azt jelenti, hogy te amikor magadra, te amikor megkeresztelkedtél és azonosultál, akkor a Jézusnak a nevét, fölvetted magadra, a szellemvilágban az ő nevéről lettél elnevezve, és a név hordozójává váltál innentől kezdve. Használhatod ezt a nevet jogosan. Jogosan használhatod ezt a nevet. Neked nem fogják mondani a démonok, hogy Nem is használhatod ezt a nevet, hát ki vagy, miért veszed magadra ezt a nevet. Nem, hanem neked jogod van használni, és ezt tudják a démonok is. És befejezésül, Abcsel 15-14, hát ott tele van az apostolok cselekedete a névvel kapcsolatos igazságokkal, mert így működik az egyház emberek, így működik a szellemi hatalom. Azt mondja, Abcsel 15-14. Azt mondja, Simeon elbeszélte, mi módon gondoskodott először az Isten, hogy a nemzetek közül vegyen népet az ő nevének. Figyelj, ha belegondolsz, hogy mi az ő nevének a népe vagyunk. Tehát ő azért hívott el bennünket, hogy a nevének népet szerezzen.
Hallod? A nevének népet szerezzen. Tehát mi így vagyunk elhívva, hogy a nevének a népe vagyunk. Tehát nekünk központi helyen kell, hogy legyen Jézusnak a neve. Nekünk használnunk kell Jézusnak a nevét. Mi arra vagyunk elhívva, emberek, hogy a Jézusnak a nevét kimondjuk, és a szellemvilág meghajlik a névnek a kimondására. Ezért a szánkat használjuk úgy. Ezért a félelmeket, meg ilyen dolgokat távolítsunk el, mert nem fog működni, hanem biztosítsuk ennek a névnek, hogy amikor kimondjuk ezt a nevet, akkor biztosítsuk azt a működését, aminek igazából a népévé lettünk. Mi az ő nevének a népe vagyunk. Azért, hogy az ő nevét magasztaljuk, az ő nevét emeljük föl, hogy az ő neve működőképes legyen, látható legyen, lássák az emberek, hogy itt nem halott emberekről beszélünk, vagy emberről beszélünk. Az emberek csak így fogják kívülvalók látni. És ezt kell, hogy megmutassuk a kívülvalóknak, a világiaknak, hogyha kimondjuk a Jézus nevét, az működik. Az működőképes, és el fognak csodálni, hogy lehet ez, hogy a Jézusnak a neve működik. Hát azért, mert él. Azért, mert él, és te is meg tudsz térni, te is megtérhetsz, te is hordozhatod ezt a nevet, ahogy én hordozom ezt a nevet, te is ennek a névnek a hordozójává válhatsz, te is erről a névről neveztetsz el, és te is használhatod jogosan ezt a nevet. Hát így akar meggyógyítani az Úr Jézus nevével. És most már tudti, biztos vagyok benne, hogy nagyobb hited van, és fogod használni ezt a nevet. És ez a név, ahogy használod, elkezd működni, elkezd a különböző helyzetekre, emberekre, ráhívod emberekre ezt a nevet. Meglátod, milyen változások lesznek kapcsolatrendszeredben. Ráhívod az emberekre ezt a nevet, világiakra, és meglátod, megtérnek az emberek erre a névre. Halleluja! Köszönöm a figyelmeteket, és hogy meghallgattatok.